Most mélységekből szakadt fel a szó, s nem csinált virág, nem papírhajó, de óceán sötétjén égő gája, mit röpít a szív tajtékos dagája. A mélybe le, s a mélyből újra fel. Ma szólni nem lehet, s ma szólni kell. Szeretlek népem, mint halálig. Szeretlek népem, mint halálig. Tudtam én ezt, nem tudtam ezt soha, nem így. Míg jött a sors, a mostoha, és megmutatta, hogy te én vagyok. S ha te sorvadsz el, én is elhalok, mint a levél, ha elszárad a fa, mint a gyermek, kit elhágy az anya. Szeretlek népem, mint halálig. Szeretlek népem, mint halálig. Mi vagy te nékem? Szomjamra ital, sebemre ír és bánatomra dal. Tűzhely, amelyhez térni sose késem, márvány, amelybe álmaimat vésem át. Égen, földön, folyón, tengeren, rögön, hanton, koporsó fedelen. Szeretlek, mint halálig nemzetem! Szeretlek, mint halálig nemzetem! Epévé változzék a víz, mint lenyelek, ha téged elfelejtelek. Nyelvemen izzó vasszeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Hunjon ki két szemem világ, amikor nem rád tekint. Népem, te szent, te kárhozott, te drága! Népem, te szent, te kárhozott, te drága! Tudod-e, milyen öntudat kopár öröme húz vonz, hogy a táj nem enged? S miféle gazdag szenvedés taszít ide? Anyjához tér így az a gyermek, kit idegenben löknek, vernek? Igazán csak itt mosolyoghatsz, itt sírhatsz, magaddal is csak itt bírhatsz, ó lélek! Ez a hazám! Ez a hazám!
Hazafiak! Ébresszétek fel a székelyek lelki ismeretét, hogy az egész magyar nemzet tudja! Ma szabadságharcunkkal átírjuk a történelmet! Nem gondolkodunk azon időszerűen, lehetséges lesz-e! Nem fogadjuk el, hogy az idő számunkra már nem tartogat semmit! És hitből, szabadságvágyból és hazaszeretetből megszervezzük a székely szabadságharcot, és ezzel visszaadjuk a székely nemzet méltóságát! Nem fontolgatunk semmit! Nem méricskéjük erőinket, lesz elég belőle, hanem nekivágunk! Állva maradni a vas előtt, kitartani az utolsó percig, meghalni a csatamezőn. Lesz ágyú, puskapor és golyó. Meg kell a búzának érni, s meg kell a búzának érni, s meg kell a búzának érni, ha minden nap meleg éri, s meg kell hasadni, ha minden nap bánat éri. Bánat, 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 de nehéz vagy. Bújj ki, bánat, a szívemből, volt már becsületből. Háj, na, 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 na. Hasadni, ha minden nap bánat éri, s meg kell szívemnek hasadni, ha minden nap bánat éri. Bánat, bánat, bánat a szívemből, elég volt már becsületből.
marsok! Dobbereg! Kész a csatára a sereg! Előre! Süvít a golyó! Cseng a kard! Ez lelkesíti a magyart! Előre! Föl a zászlóval magasra! Egész tág hadd láthassa! Előre! Hadd lássák! És hadd olvassák! Rajta szent szó van! Szabadság! Előre! Aki magyar! Aki vitéz! Az ellenséggel szembenéz! Előre! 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 Vitéz mihelyt magyar. Ő s az Isten egyet akar. Előre! Véres a föld lábam alatt. Lelőtték a pajtásomat. Előre! Én se leszek rosszabb nála. Berohanok a halálba. Előre! Ha lehull a két kezünk is. Ha mindnyájan itt veszünk is. Előre! Hogyha el kell veszni. Nosza! Mi veszünk el, ne a haza! Előre! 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 Rendületlenül, s a restelet, hogy hangosan, nehogy meghallja más kívül. Hát szakállatba dörmögd, hogy nincs hely számodra e kívül. De aztán rendületlenül, ezt aztán rendületlenül, hogy e kívül, nincs más belül, nincs más belül!
s mindazt fúdogálja, hazajött a tavaszra, s ha a tavaszra nem bár búzapiruláskor, s ha akkora sem jött, tudd meg soha sem jött. Madárkám, madárkám, csináltatok néked gyémántból kaickát, s ezüstből padlócskát, s én es adok néked zsemje cipót enned, zsemje cipót enned, s muskotárból innom. Nem szoktam kaickába lakni, s kaickába lakni, s padlócskán sétálni, s muskotárbort inni, zsemje cipót enni. S ha nem szoktam, hanem ágról ágra menni, ágról ágra menni, s fenyőmagot enni, s fenyőmagot enni, s harmat vizet inni, s ágról ágra fenyőmagot enni, s fenyőmagot enni, s harmat vizet inni. Egyedül vagyok, mire megjössz. Az egyetlen élő leszek, csak tolpihék az üres ólban, csak csillagok az ég helyett. A temetetlen árvaságban, mint téli szeméttelepen a hulladék közt kapirgálva szemelgetem az életem. Az lesz a tökéletes béke, még szívemet se hallani. A pőre örökké valóság. S a tiéd, egyedül tiéd, kezdettől fogva neked készült a nagyszerű egyszerűség. Mint tagolatlan kosárember, csak ül az idő szótalan, nincs karja, lába már a vágynak, csupán ziháló törzse van. Mindenem veszve, mire megjössz, se házam nincs, se puha ágyam. Zavartalan heverhetünk majd a
puszta elragadtatásban. Csak meg ne lopj. Csak el ne pártolj. Ha gyenge vagy, végem van akkor. Ágyban, párnák közt, utca zajban. Iszonyú lenne fölriadnom. Az ormon üldögész! Stérdeden nékedért ifjú asszony alszik, mögötted szakállas hadidettek. Vigyázz! Kár lenne éltedért, s kár világodért, mit enmagad kapartál 10 kemény körömmel életed köré, míg körötted körbe-körbe lengett a halál. S íme, újra leng, s lepotyognak a kertfészkei rémülten a fák tetejéről, és minden összetörik. Figyeld az eget, mert villámlás rengeti már, szibálja a szép kisdedek ágyát, mint ők! Oly vékonyan és sírva sírdogál most az alvó férfi nép, hogy áll már a fú a szél, forog, dörmög és fölriad! S bámul rád, ki ébren üldögész, míg száldos körötted körbe röpke dörgés, mert takaros csata készül itt, a cifra szél beszél belőle fennen és a felleg! Jó lesz szerelmet terítni asszonyodra! Vágják a sűr erdőt, kerítik az új temetőt. Vágják a sűr erdőt, kerítik az új temetőt. Viszik szegény legényeket katonának, mindegyiket. Viszik szegény legényeket katonának, mindegyiket. Összegyűjtik mindannyiat, kinek vessünk holnap ágyat. Összegyűjtik mindannyiat, kinek vessünk holnap ágyat. Hiába csorgunk sírva, tudom sosem hozzák vissza. Hiába csorgunk sírva, tudom sosem hozzák vissza. Vigadjon senki azon, babámat a búcsúztatom. Ne vigadjon senki azon, babámat a búcsúztatom. Ver az ápor a csapáson, hamar rajtam, holnap máson. Ver az ápor a csapáson, ama rajtam, holnap máson. Állj meg, babám, még egy szóra, csak még egy utolsó csókra. Állj meg, babám, még egy szóra, csak még egy utolsó csókra. Mennék véled idegenbe a világnak a végére. Mennék véled idegenbe a világnak a végére.
behunyván a szemek. S hideg már a szív, e kis pokol, mely száz meg száz ördögnek volt tanyája. Hol a bűnök mágiája éget kihamvathatatlan lángolással. Hanem most már mindennek vége. Mindennek vége. Minden alszik. Becsukva a szem, hűlve a szív. Hagyom magam. Erőtlen hang leszek. Te szélvész légy, sodorj el! A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot! Megint beszélünk, csak beszélünk. A nyelv mozog, a kéz pihen. És nem volna baj, ha csak magam volnék, mert egy ember nem a világ. De ezer meg ezer van, ki az ablán tépelődve rág. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. Mert ti az életet meg nem érdemlitek. Egész nagy csillagok voltak őseitek, és ti csak parányok. Ne adja a bal sors, hogy a szegény haza bajában reátok szoruljon valaha. Ti meg nem ónátok. Szíveteknek alig maradt egy szöglete, hová titkon magát pókgyanánt szövi be a haza szeretet. És ez is csak addig van, míg jön az önérdek, és azt javasolja, hogy lesöpörjétek, mint hitvány szemetet. A magyarok istenél. Esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. Ó, ifjaink, ó, én barátim, ti megkötött szárnyú sasok, láng a fejem, jég a szívem, ha végig tekintek rajtatok. Megállni, félúton kívánsz? Csupán meg van tágítva rajtad, nincs eltörve még a lánc. Ha majd a bőség kosarából mindenki egyaránt vehet, ha majd a jognak asztalánál mind egyaránt foglal helyet, ha majd a szellem napvilága ragyog minden ház ablakán, akkor mondhatjuk, hogy megálljunk, mert itt van már a Kánaán, és addig? Addig nincs megnyugvás. Addig folyvást küszködni kell. Talán az élet munkánkért nem fizet majd semmivel, de a magyarok istenére esküszünk. Esküszünk. Hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. Ha lesz ember, ki megmarad, és el tudja egyáz dolgokat beszélni, mint valának. Akad-e majd ki ennyi bajt, higgyen, hogy ez történet, s a beszédet nem veszi egy őrült, rémülésteli zavartész meséjének. Rabok voltunk mostanáig. Kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben, nem nyughatnak! Csak a magyar büszkeséget, csak azt ne emlegessétek. Ezer éve ugye nemzet itt magának hazát szerzett, és ha jönne most halála, a jövendő mit találna, mi néki arról beszélne, hogy itten hajdan magyar éle. És a világ történet könyve ott se lennénk feljegyezve. Hogyha lennénk, jaj, minékünk, azt olvasná csak felőlünk, élt egy nép a Tisza táján, századokig lomhán, gyáván. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Magyar vagyok. Mi most a magyar? Holt dicsőség halvány kísértete.
Föltűnik, s lebúvik nagy hamar, ha vert az óra odva mélybe. Hogy hallgatunk. A második szomszédig alig, hogy küldjük életünk eszét. És saját testvérünkik ránk készítik a gyász gyalázat fekete mezét. Magyar vagyok. És arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk alig hajnallik még, holott másodmár a nap úgy ragyog. De semmi kincsért, hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem. Hőn szeretem. Imádom gyalázatában is nemzetemet. Talpra, magyar! Híja haza! Itt az idő most, vagy soha! Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés! Válasszatok! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Becsukva a szem, hűlve a szív.
Kérdeztek volna magzott koromban. Úgy tudtam. Tudtam én. Üvöltöttem. Nem kell a világ. Goromba. Nem ringat. És nem ápol. Ellenemre van. És mégis itt vagyok. A fejem rég kemény. S tüdőm erősödött csak, hogy annyit bőgtem én. Születtem. Itt vagyok. Felnőttem. S mire? Ígértek néked valamit? Kérdeztem egyszer én magamban még süldő koromban, s mindjárt feleltem is. Nem! Senki semmit nem ígért, s ha nem ígért, a senki tudta miért. A hallgatag növények szerelme emberibb. A madár tudja tán, hogy mi a szabadság, mikor felszáll a szél alá, és ring az ég hullámain. A hegyek tudják, hogy mi a méltóság. Hajnalban, alkonyatkor is, a lomhán elheverő hegyek. Hegy lettem volna, vagy növény, madár, vigasztaló, pillangó gondolat, tűnő istenkedés. Kérdeztek engem? Számba vettek. Ó, a szám, a hűvös és közömbös. Nem érdeklem, nem gyűlöl, nem szeret, csak megfojt. Nézd, én vagyok. Nem egy, nem kettő, nem három és nem 123. Egyedül vagyok a világon. Én vagyok, és te nem vagy te, és nem vagy ő sem. Én vagyok, s általam te. Én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, s te nem vagy te, s nem vagy ő sem. Én vagyok, én vagyok, én vagyok, megőrülök, én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, én vagyok, én! Megcsúszom a végén. Én vagyok magamnak, s neked én te vagyok, s te én vagy magadnak. Két külön hatalom, s ketten mi vagyunk, de csak ha vállalom. Ó, hadd lejjen meg végre honnomat, segíts, vigasztaló, pillangó gondolat. Még csönd van, csönd, de már a vihar lehel. Érett gyümölcsök ingnak az ágakon, a lepkét könnyű szél sodorja. Száll, érik bennem, kering a halál, ring a gyümölcs, lehull, ha megérik, füstölg a halál. Élni szeretnék, lélek vagyok, arkangyalok, égi haragja ég bennem, riaszt a világ. Sűrű erdő kerít, porfelhőben a nyáj, porfelhőben a távoli nyáj, porkoszorús katonák, dögölj meg, dögölj meg! Dögölj meg! Dögölj meg hát, világ! Ringas, emlékkel teli föld, takarj be, védj, villámmal teli ég, emelj fel, emlék, lélek vagyok. Élni szeretnék.
Parancsolnék! Az én hajam olyan rég annál is hosszabb. Még annál is hosszabb. Mint a Dunapartja. Még annál is hosszabb. Még annál is hosszabb. Csend, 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 lett ágyú, puskapor és golyó, de mindenek előtt elszántság és bátorság. Az idő azóta már eldöntötte, mi igaz és mi nem az. Az idő rostáján csak az igazság maradt fenn. Lett csapat, lett ellenállás, lett egy igazi szabadságharc. Gábor Áron hitt abban, hogy a kilátástalan, elveszettnek itt helyzetből is ki lehet törni. Ki hitt neki, mikor azt mondta, lesz ágyú. Azt álmodta, hogy eszükkel és karjuknak erejével megvédik a székelyek szabadságát. Ezt álmodta a székely nemzeti hős. És mi azóta is abból élünk, hogy a magyarok istenére esküszünk, hogy kitartunk a szabadság mellett. Magyar. És hiába szaggattak szét szilánkukra. Hiába tiltjátok meg, hogy szeressek.
Siratót kiáltok, hogy belereszkedt az ég és a föld. Kettányér a vasárnapi asztalon. Mindenki igazáért jöttem, és addig élek, amíg szabadon szerethetek. Értem jönnek a havasok, kékszemű tengerek, szemem helyén szilva, szájam helyén szőlő, amíg az igazság otthonunkban felnő. Addig tanulunk járni, amíg hazaérünk. Velünk jár a gyermek, aki meghalt értünk, aki nincs, de élő, mert akarjuk, mert gyermek. Nélküle nem lehet szeretni a szerelmet. Nélküle hazátlan minden vár, minden város, árva a falevél, a lelkünk is sáros. Érte támadunk fel minden hétfőn újra, övé az ég s a föld minden országútja. Minden vizes pohár a kezében koccan, minden boldog magzat rágondol, ha moccan. Kezéből támad a szél, szeméből hull az eső, lábnyomában virág, világ árvája ő. A dagasztó teknő neki szül kenyeret, szemével szeressen az, aki megszeret. Valami furcsa összehangolódás. Valami ritka rend. Széthúzó erők erős egyensúlya. Mély, belső bizonyosság oda bent. Bizonyosság arról, hogy élni jó. Szenvedni elkerülhetetlen. Szeretni tisztán, megistenülés. Meghalni szét. És a kifejezést meglelni mindezekhez. Megtalálni a fölséges igét, az igét mindezekhez. A béke ez. Orkán ordíthat aztán odakünt. Robbanhat ezer bomba, kárba ment, de kárt nem okozott. Bent, csend. A béke itt kezdődik. Bent, csend. Isten hozott.